A műsor támogatója, a cégek és a munkavállalók közös partnere, az UniCredit Bank. A műsor támogatta a Munkástanácsok Országos Szövetsége. A műsor támogatója a Telenor. Több tonna és számos kerék. Csillogó óriások, akik dübörögve járják az utakat. Tekintélyt parancsoló gépszörnyek, amelyek minden kisgyermek álmai. Kamionok, amelyek élelmiszert, üzemanyagot, különböző berendezéseket és sok más dolgot juttatnak el A pontból B pontba. Izgalmas, de korán sem gondtalan világ. Mai adásunkban az ágazat problémáival fogunk megismerkedni. Az első probléma, bár jelen esetben nem is annyira nehézség, az áruszállításhoz kötődik, mégsem az utakon zajlik. Itt is, csak úgy, mint mindenhol máshol, az a bizonyos kollektív szerződés megkötése nem ment minden döccenés nélkül. Ennek megismeréséhez két embert hívtam segítségül. Az egyikük egy céget irányít, tehát ő képviseli jelen esetben a munkaadókat, másikuk pedig egy érdekvédő. A Kamion Group 2000 BT az 2000-ben alakult. Aminek gyakorlatilag a lényege az volt, hogy hozzácsaptuk az évszámhoz gyakorlatilag a cégünk indulásakor, és jelen pillanatban 50 kamionnal dolgozunk, aminek az összkiszolgáló létszám a gépkocsi vehetőkkel, irodista alkalmazottak, a szervizzel körülbelül egy olyan 90 fő. A cégünk fő profilja Magyarország és Olaszország közti fuvarozás, aminek jelen pillanatban azt mondom, hogy cirka egy 90-100%-ban szinte eleget tudunk tenni a megbízóink igényeinek. A fő profil az gyakorlatilag gabona, illetve termény, illetve tűzifa szállítás, visszafele, ami meg Magyarországra feldolgozott termék visszajön, szinte minden. A cégünk gyakorlatilag itt a kihívásoknak úgy próbál megfelelni, hogy folyamatosan fejlesztünk, nem csak műszakilag, hanem emberileg is. Lássuk, hogy a kollektív szerződés megszületését hogyan értékelték az érintettek. A szakszervezetünk a Magyar Közúti Fuvarozók Egyesületével már 2003-ban több munkáltató kollektív szerződést kötött meg. A tavaly hatályba lépett új munkatörvénykönyv engedélyezte azt, hogy az aláíró, a munkaadói érdekképviselet írja alá, akkor minden tagjára érvényes. Egy fél éves nehéz úgynevezett vitáink voltak, ami és a egyesületnek a jogászaival. Végül is rendbe tudtuk hozni olyannyira, hogy hatályosá tudtuk tenni, tehát aláírásra. Sokan valószínűleg nem tudják, hogy ebben az ágazatban miért is olyan nehéz az egységes szabályozás kialakítása. A lényeg itt az, abba domborodik ki, hogy az új munkatörvénykönyv bár érinti a szakmánkat, a közúti árufuvarozókat, csak nem elég hatásosan. Ugyanis nem csak a munkatörvénykönyv vonatkozik a nemzetközi meg a belföldes gépkocsi vezetőkre, hanem az EU ajánlás az 526-os, a Magyarországon hatályos közlekedési törvények, valamint a 3820-as, ami szabályoz a gépkocsi vezetőknek a munka rendjét, idejét és a pihenő idejét. Tehát ezeket a törvényeket kellett úgy összhangba hozni, hogy megfeleljen a mai elvárásoknak. Azért még mindig nem tökéletes,
hiszen várható esetleges módosítások a munkatörvénykönyvbe, és természetesen ha ez érinti a szakmánkat, akkor azonnal erre mozdulunk, és akkor átgondolva még egyszer kijavítjuk azokat a részeket, amik érinti a szakmánkat. Alapesetben az érdekvédők és az érintettek nem feltétlenül szoktak egyet érteni a hasonló tárgyalások során. Itt azonban az összes fél látszólag egyet akart. Mivel az MKF tagjai vagyunk, a kollektív szerződés az gyakorlatilag úgy érzem, hogy a munkánkat, mármint a fuvarozókét nagyban segítik, de egyben az alkalmazottakét is. Miért van ez így? Mert gyakorlatilag mindenki egyenlő feltételekkel tud versenyezni a piacon, és ennek a felügyeletét gyakorlatilag a szakszervezet látja el. Ugyanis itt a fuvarozókra minden szabály nem vonatkozik a munkatörvénykönyve szerint. Ezt próbálja meg pótolni, illetve gyakorlatilag ezeket a hiányosságokat meg is oldja, pótolja a kollektív szerződés, aminek gyakorlatilag egyértelműen megteszik a feltételeket, úgy a fuvarozó fele, úgy a gépkocsi vezetők felé. Gyakorlatilag a piacon mindenki úgy oldotta meg a sofőrök bérjezését, hogy akarta, mindenki úgy kényszerítette a gépkocsi lehető túlmunkára, hogy akarta. Jelen pillanatban ezt normálisan le van szabályozva, amiben, hogyha hosszú távon gondolkodik a fuvarozó, illetve a gépkocsi lehető, mindenki megtalálja a számítását. Ezen a ponton kaptam fel a fejem. Ugyanaz a munkakör mégis teljesen eltérő gyakorlat. A mi szakmánkban lévén, hogy 100%-os a privatizáció, azt mondom, hogy ahány munkahely, annyi féle elképzelés van a munkaviszonyhoz. De ez abból is adódik, hogy a fuvar feladatok is mások. Hiszen egy hűtőfuvarozással foglalkozó, vagy egy terítőfuvarozással foglalkozó cégnél mindenütt más-másképpként jelenik meg. A lényeg az, hogy egységesébbé vált. Hát, ha belegondolunk az, hogy a MKF-e közel 3400 tagjára vonatkozik, az ennyi munkahelyet jelent. Ennyi munkahelyen lévő tagoknak a védettsége biztosította. A kollektív szerzésnek egy része például tartalmazza az, hogy a szakszervezetünk ellenőrzés céljából, tehát a kollektív szerzés betartását ellenőrizve bemehet olyan munkahelyre is, ahol nincsen tagja sem, valamint szervezhet ott tagságot is. A védettségük könnyebb lett, hiszen közösen a MKF jogi osztályával napi kapcsolatban vagyunk. És sokszor ők jönnek hozzánk segítségért, hogy most ezt magyarázzuk el, vagy küldik hozzánk a munkavállalót, hogy ez a szakszervezet problémája oldja meg. Ami azt jelenti, hogy lemegyünk a munkahelyekre, megbeszéljük a munkaadóval, és próbálunk egyességre jutni. Nos, eddig beszélhetünk a pozitív dolgokról, de ha már az adás elején említettem, hogy problémákkal fogunk foglalkozni, lássuk azt a bizonyos fekete levest. A nehézség, amelyik egytől egyig érinti az összes sofőrt, senki sem tudja kicselezni, megúszni vagy elkerülni. Valami, ami láthatatlan, mégis mindenhol jelen van. Igen, ez a már sokat emlegetett EU-díj. A pillanatnyi állapot az, hogy döcögve működik, bár minden munkaadó érdeképviselet és a szakszervezet is azon van, hogy úgy a tagjait, mint a vállalkozásokat folyamatosan tájékoztassuk. Sajnos azt kell mondani, hogy a rendszerben nagyon sok hiba van. Most nem akarom felsorolni azt, hogy milliárdokba kerül például a beszerzése azoknak a készülékeknek, ami a gépkocsikba be kell szerelni, és az alapján fizetik az útdíjat. Ezekben nem akarok belemenni, mert inkább azt mondom, hogy a négy lehetséges rossz közül az ötödiket sikerült megtalálnunk. A gépkocsi vezetők frusztráltak, fáradtak, idegesek, hiszen amikor odaállnak a terminál elé, hát egyszerűen nem az jön vissza a terminálon, és nem azt nyomtatja ki, amire a gépkocsi vezető beütötte a gombokat.
nagyon sok helyen működik ez a jelenség, nagyon sokszor le van fagyva. Siralmas. Nem nagyon átlátható és nem könnyen kezelhető, és ebből még sokáig problémák is adódnak, úgy anyagi, és ez viszont megint a gépkocsi vezetőt érinti, hiszen a törvények szerint a gépkocsi vezető az elsősorban, akit megbüntetnek. Aztán majd bizonyítsa be a munkadója felé, vagy a hatóság felé, hogy ő jót nyomott a gombon, csak rosszul jött le a számítás. Na ez az a gond, ami szó szerint a gyakorlatban ütközik ki. Lássuk az érintett cég hogyan fogadta és birkózott meg vele. Az EUD rendszer gyakorlatilag azt mondom, hogy összecsapott félszmű, aminek a gyakorlása tulajdonképpen az éles elindulás lett. Ami azt jelenti, hogy nem volt próbaüzem, nem volt tesztüzem, hanem élesben indították, és gyakorlatilag mindenki ott szívott, ahol gyakorlatilag a rendszerbe kapott szinte. Mi ezt úgy hidaltuk át, hogy a kollégáink este 8-ig, 9-ig, 10-ig, meg szombaton is dolgoztak, hogy gyakorlatilag a járművektől a viszonylagjegyeket meg tudják venni. Na most ez Európában sehol nem jellemző, ez csak egy magyarországi kiváló találmány, de hál' Isten már az egy hónapos gyakorláson túl vagyunk, és ez csak egy csúnya emlék maradt bennünk. Gyakorlatilag most már abszolút használható, ugyanis nem viszonylati jegyeket veszünk, hanem a járművekbe szerelt műholdas eszközön keresztül fizetjük az útdíjat, ami lényegesen megkönnyíti gyakorlatilag a munkánkat. Első nekifutásra elég rémisztőnek tűnt, és a bevezetése még jobban rémisztett bennünket, de a partnerek döntő többsége hál' Isten megértette, és azt kell mondanom, többé-kevésbé ki is fizették ezt a plusz költséget. Na most megpróbálunk az irányba menni, hogy azokat a partnerekkel dolgozunk tovább, akik ezeket a költségeket megértik, illetve ki is fizetik, illetve megterítik nekünk. Mindez persze csak a technikai nehézség volt. Amit az érintettek megtanulnak, megszoknak, a döntéshozók pedig tökéletesítenek, finom hangolnak. Egy szóval, ami hiányosság volt, javításra került. Igen ám, de mi van akkor, ha van egy olyan gond, ami pusztán beletanulással nem megoldható? Gyakorlatilag az EUD-től eltekintően nem lehetne, hogy a világon vagy Európában szinte mindenhol van már, sőt ezt mondom mindenhol. Jelen pillanatban a módja, ami ugye mindenkit rettenetesen zavart, hogy bevezetésre került, illetve az, hogy az érdekképviseleteket, ez belátartozik gyakorlatilag akár a szakszervezet, akár gyakorlatilag az MKF-e, úgymond a kormányzati oldalról kevésbé tekintették tárgyaló partnerek. Eldöntötték, bevezetik, és minden áron bevezették. Hát jelen pillanatban, aki azonosulni tud vele, illetve ezt tudja így csinálni, az meg fog maradni hosszú távon. Aki úgy érzi, hogy neki ez túl sok macera, illetve probléma, illetve nem lesz anyagi fedelete, hát a sajnos valószínűleg nem fog fuborozni. Az érdekvédő álláspontja szerint a helyzet annál súlyosabb, mint hogy pusztán kezdeti nehézségekről beszéljünk. Sajnos károk is keletkeztek. Nagyon sok, főleg az indulás pillanatában és az első másfél hónapjában sok munkahelyen egyszerűen nem tudták megvásárolni. Mert igazság szerint nem útdíjat fizetünk, hanem megvásárolunk egy jogot. Ami azt jelenti, hogy még egy centit nem mentünk azon a szakaszon, de már ki kell fizetni. Ez elgondolkoztató. A pluszköltséget pedig valahonnan elő kellett teremteni. És itt jön képbe az a bizonyos, már említett fekete leves. Optimizmusunk az határtalan, de el kell mondani azt is, hogy ez az új díjrendszer nagyon sok kis vállalkozóra úgy hat, hogy lehet, hogy be is fogják zárni a vállalkozásokat. Sajnos a mi gyenge számításunk szerint körülbelül 20 000 gépkocsi vezető elveszheti az állását. Csökkenni fog a munkahelyek száma,
nagyon sok kis vállalkozó ebbe tönkre fog menni. Hiába adnak hiteleket. Ma a belföldi nemzetközi futásban kilométerben 10-11 ezer kilométer fölött vannak. Az egy gépkocsira betétve is több millió forint lehet. Egy kis vállalkozónak 5-6 kocsija van. Nehezen tudja ezt megigazdálkozni. A szakszervezet azt is nehezményezte, hogy noha érintett az ügyben, a rendszert mégis a feje fölött valósították meg. Egész Európát áttekintjük, mindent azt lehet mondani, hogy szükséges. De igen, semmi gond vele. Csak azért, mint érdekképviselet, elgondolkodunk, hogy a kormányzat nem tárgyalta meg velünk, nem láttunk semmiféle előre felmérést, esetleg egy tanulmányt a bevezetéséről. Nem beszélve arról, hogy a legutolsó, az ágat közúti közlekedés ágazati párbeszéd bizottsága tárgyalásán tudtuk meg azt, legutoljára bevezetés előtt hétfői napra esett, pénteken délután tudtuk meg, hogy még a sárga rendszámos tehergépkocsikra is vonatkozik. Az érintettek jelenleg optimisták. Ígéret van arra vonatkozóan, hogy változás, javítás még módosítja majd a jelenlegi helyzetet. Azonban ennek a megvalósulásáig sem üldögélnek, csöndesen lábat lógatva. Folyamatosan tárgyaljuk, említettem, a ágazati párbeszédbizottságba, valamint a munkadói érdekképviseletekkel jóformán napi kapcsolatban vagyunk. Kapunk tőlük is tájékoztatást, mi is tájékoztatjuk őket. A szakszervezetnek az az álláspontja, hogy nekünk azt kell inkább vizsgálni a kezelhetőséget. Sokan most a képernyők előtt ülve hümmöghetnek magukban, hogy hát ennyi probléma máshol is van. Rossz munkakörülmények és nehéz anyagi helyzet számos más ágazatban is mindennapos jelenség. Igen ám, de annak idején egy közgazdász azt mondta nekem, hogy egy ország gazdaságának aktivitását úgy a legkönnyebb lemérni, hogy autóba szállsz és megnézed, hány kamion rója az utakat. A kamionokban ugyanis áru van, azaz termék, amit valaki legyártott, eladott vagy éppen megvesz. Kíváncsi voltam, maguk az érintettek miként látják ezt a különleges gazdasági mutatót. Azt kell tudni, hogy gyakorlatilag Magyarországon most a piac újra fölfutófélben van. Legalábbis az őszi betakarítások miatt a mi piaci szegmensünk az fölfutóban van. Az ipar gyakorlatilag az eléggé, mondjuk azt, hogy stagnál, vagy kevésbé teljesít jól, mint ahogy hivatalosan ezt mi tudjuk, de valójában mint fuvarozók érezzük, hogy itt fejlődés sajnos nincs. A mi szegmensünkben úgy érzem, hogy a fuvarozók most ősszel meg fogják találni a számításaikat, illetve fejleszteni is lehetne, mármint akinek ugye erre van pénze meg lehetősége. Ami gyakorlatilag itt korlátok közé szorít, az gyakorlatilag a saját magunk úgymond butassága. Elsőként említem gyakorlatilag a gépkocsi vezetőképzés elmaradását, amivel jába veszünk kamiont, jába akarunk fejlődni, hogyha nincs aki vezesse. Jelen pillanatban nálunk is a gépkocsi vezetők átlag életkor az olyan 40-45 év, hogy utánpótlás nincs. A másik dolog, ami gyakorlatilag hiányzik, az az együttműködés a kormányzat részéről, az érdekképviselő szervezetekkel beleértve, akár még a szakszervezeteket is, ugyanis úgy érezzük, hogy mint Európa közepén, legalábbis én úgy látom, mi sokkal nagyobb volumen képviselhetnénk a fuvarpiacból, sokkal nagyobb tortát tudnánk kiasítani, és nem csak magyarországi viszonylatokban, hanem uniós viszonylatokban. Ugyanis az én példaképem ezelőtt 15 vagy 20 éve Hollandia volt, ahol gyakorlatilag a kormányzat, az érdekképviselő szervezetek, illetve a szakszervezet megállapodott egymással, és Hollandia Európa legnagyobb fuvarosa volt 10 éven keresztül. Most mi itt Európa közepén úgy érzem, hogy kevésbé vagyunk versenyképesek. És
És itt egy utolsó, de korán sem elhanyagolható problémához érkeztünk. Ha nincs magyar fuvarozó cég, az nem azt jelenti, hogy másmilyen sincs. Az említett példából kiindulva lehet ugye holland, vagy netán szlovák, cseh, vagy bármely más ország kamionja. És hasonlóan az egészségügyi szakemberekhez ebben az ágazatban sem ritka az elvándorlás. A jelenség az mindennapos most már 2004 óta, ugyanis azok a fuvarozók, akik részt akartak venni ezen a magyar piaci tortából, vagy ki akartak hasítani szeretet, azok megtették már. Az épp képzelőben embereket, ez fuvarszervező, esetleg irodai alkalmazott, azokat már ugye elvitték, és jelentősen magasabb bérekért, mint ahogy mi tudunk fizetni. Na most ebben, hogyha a kormányzat úgy érzi, hogy szükség van még a ekte magyar cégekre, akik magyar tulajdonos, és nem viszik ki a tőkét az országból, akkor tenni kéne valamit, hogy mi hatékonyabban dolgozzunk, illetve ezekkel úgymond föl tudjuk venni még jobban a versenyt. Fellendülhet ez az ágazat, hiszen megvan hozzá az eszköz, megvan hozzá a jó szakemberek, megvan a közel 9000 vállalkozás is, hogy bármit, bárhova el tudjanak szállítani. Csak kérdés az, hogy mennyiért és mit. Mert ha nincs mit szállítani, akkor sajnos ez az ágazat csak leépül. És félő az, hogy ha hirtelen és csoda folytán, ha már jósolgatunk, mert csodák is vannak, léteznek, és fellendül az gazdaság. Egy-két nap alatt nem lehet visszaállítani talpra, itt viszont meg fog jelenni a külföldi fuvarozó. A munkavállalók világát érintő kérdésekkel és az azokra adott válaszokkal következő adásunkban is várjuk Önöket. Tartsanak velünk, akkor is higgyék el, érdemes lesz. A műsort támogatta a Munkástanácsok Országos Szövetsége. A műsor támogatója a Telenor. A műsor támogatója a cégek és a munkavállalók közös partnere az UniCredit Bank.